Nem lélek, ez ott... Múrám, a következő történet... A következő történet opul. A következő történet szereplőjét kitaláltál ilyen bármi alkohol. Kár! Balázsot! Ládd fel a matkát a magdát! Ő fasz meg, ne az! Milyen bolt? Te full power vagy! Power vagy! Mi van, Mórel, ez melegít? Kádár, mit? Mórel, a japánát, gyere, nézd csak meg ide! Mi van, meleg van? Látlak, te fasz, nem csak a te saszt, mert tudnék látni már. Nem a fasz, Mit sütsz, kit szűcs? Mondd ki gyorsan, bazd meg! Jó, Várjál magad, hogy mondd ki gyorsan, bazd meg, hogy sárba gömbre, sárga bögre, göröge gömbere. nem görbe, sárga görbe. Sárga görbe, görbe. Sárga bögre, görbe, bögre. Patika, kopika, pika, napika, nap. Most is plusz. Micsoda? Most plusz. De mit? Helyen. Kádár, te vagy? Moszkvis fuszkus, te hülye. Moszkvis, fuszkus. Mondd ki gyorsan. Nem patika görbe, hanem a nem sárga bögre, görbe. Vagy görbe bögre, na. De akkor te alapból ilyen nyomorék vagy. Nem kell megszínni, ahogy... Úristen! Most próbálj oldalon beszélni. Próbál. Kádár. Itt még ragadtam. Tényleg adtak kínos pillanat, de. Azt a kínos pillanat. Na mi van, fűrgólyok 5 percnél ragadtál? Mi azt mondom? Hány óra? Ilyen van négyesek. Hajj már ki. Négy lesz. No, ne csináld. Durvó tigrevel akar. Szívem, nem nyomni, várj meg. Hajj már bikket. Ott van, nem adtassál már őt. Rapász, aztán hülyéje. Még nem utakáltál a faszfát. Ne tükrözzé. Nem bácsi tényleg. Nem, azt nem mutattam, hogy gondolod. Annak tök mindegy. Állj már, Csak egyel. Ne csinálj! Mi ez? Futbol mundiál? Nem Nem a pisztolyt eldobta Zsolti. Mit ugrálsz a faszomban? Az anyád picsája. Sárga bögre, görbe sodra.